Mi ez? Mármint nem a meccs, hanem ez. A Visa egy bankkártya, gondolhatod. De tudod mit? Ez a mindenütt felbukkanó logó ennél sokkal többet jelent. A Visa a lehetőségek hálózata. Segít pénzt küldeni egyik helyről a másikra. Neki pedig farmereket árulni online, akár a hegyekből is. Egy láthatatlan kapocs, mely összeköt minket. Hiszen a napot kávéval, új vállalkozást pedig a Vizával érdemes indítani. Egy hálózat, mely világszerte mindenkit összeköt. Bárhol vagy, bárhová tartasz, és bármit hoz a jövő. Ez a kulcsa annak, hogy az lehess, aki akarsz. A Vizával világszerte új ajtók tárulnak fel. Légy te is részese a lehetőségek történetének. Fedezd fel a Vizát. A lehetőségek hálózata mindenkinek. Bármire is van szükséged a mindennapokban. A MediaMarktban megtalálod a hozzád illő ajánlatokat. MediaMarkt. Megoldás neked. Láz, fájdalom, csillapíts a Flamborinnal. 25% kedvezménnyel kapható a kulcspatikádban. A kockázatokról és mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Áruvitel ajánlatok Euronix üzleteinkben. A 9 kilós Candy mosószárítógép gőzfunkcióval 0% THM-mel 10 hónapra csak havi 12.490 forint. Euronix. Gépek sok szeretettel. Ha kölcsönre van szüksége, számíthat a Providentre. Igényelje új ügyfélként a Provident akciós berendezőkölcsönét akár 800 000 forintig, a THM 9,9%. Akciós kölcsönünkért hívja a 0680 60 60 60-as számot, vagy érdeklődjön online. Provident. 20 éve számíthat ránk. A Dyson legújabb vezeték nélküli porszívója az egyetlen, amely lézert használva megmutatja a láthatatlan port. A szénszálas kefesor felszedi a mikroszkopikus részecskéket, egy speciális szenzor pedig méret szerint osztályozza őket. Íme a tudományos bizonyíték. A lézer láthatóvá teszi a mikroszkopikus port. Vásárolja meg a Dyson-tól. Wow! Én is kérek! Paula, egy boci, de amit tud, az tuti. Foltos puding készül nála, az ízének nincsen párja. Édes vanília finci csoki! Ezt tudja Paula, napszemcsis boci! Paula, a doktor Ötkertől. Megveszünk mindent is, Aldi áron. Vasárnaptól a frissen sütött meggyes táska csak 69, a Snackfan barna rizs chips csak 199, az Almare Seafood harrudacska filéből csak 649 forint. Mindig Aldi. Hatékonyabb bemelegítés, gyorsabb izomregeneráció. Az izom- és izületi fájdalmakat enyhíti a Perskindol Active Classic Gel, vagy ha nincs idő a bemasszírozásra, az Active Classic Spray. Perskindol, erősebb az izomfájdalomnál. Most 20% kedvezménnyel kapható a Benu gyógyszertárakban. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatást.